Tisztelt lakosok! A Csapukha Stone kőfaragó vállalat a következő szolgáltatásokat kínálja. Sírkövek készítése és tisztítása, betűk vésése és aranyozása a sírkőre, különböző sírkellékek, kiegészítők készítése. Új gránitsírok megrendelése esetén a temetőben a cég kedvezményt kínál. Megrendeléseiket június 9-én fél 10 és fél 11 között adhatják le a helyi temető előtt, vagy a 0918 792 416-os telefonszámon érdeklődhetnek. Vážení občania, využite ponuku kamenárstva Csapukha Stone, ktoré ponúka následovné služby. Vyhotovenie náhrobného kameňa, čistenie starých náhrobných kameňov, dosekávanie a zlátenie písma a široký výber náhrobných doplnkov. Pri objednaní žulového jednohrobu a dvojhrobu priamo v cintoríne ponúka firma Zlavu. Objednať si môžete tieto služby na miestnom cintoríne dňa 9. júna od 10:30 do 10:30 alebo na telefónnom čísle 0918 792 416. Továbbá ďalej. Az Orange stabil internetet és televíziós szolgáltatást kínál. Az Orange TV-hez 31 napos tévéarchívumot kap, valamint akár 35 euró értékű készülők kedvezményre jogosító kupont is. Ne maradjon le a korlátozott ideig elérhető ajánlatról. Látogasson el üzletükbe, vagy hívja a 0800 500 100-as telefonszámot. További információkat az Orange Szlovákia hivatalos weboldalán talál. Orange ponúka stabilný internet a televíziu. K Orange TV dostanete 31-dňový TV archív, vrátane kupónu na zariadenie až do výšky 35 eur. Nezmeškajte limitovanú ponuku na vašej adrese a navštívte predajňu Orange alebo volajte na číslo 0800 500 100. Viac informácií nájdete na webovej stránke Orangeu. Megismétlem, zopakujem. Tisztelt lakosok! A Csapukha Stone kőfaragó vállalat a következő szolgáltatásokat kínálja. Sírkövek készítése és tisztítása, betűk vésése és aranyozása a sírkőre, különböző sírkellékek, kiegészítők készítése. Új gránitsírok megrendelése esetén a temetőben a cég kedvezményt kínál. Megrendeléseiket június 9-én fél 10 és fél 11 között adhatják le a helyi temető előtt, vagy a 0918 792 416-os telefonszámon érdeklődhetnek. Vážení občania, využite ponuku kamenárstva Csapukha Stone, ktoré ponúka následovné služby. Vyhotovenie náhrobného kameňa, čistenie starých náhrobných kameňov, dosekávanie a zlátenie písma a široký výber náhrobných doplnkov. Pri objednaní žulového jednohrobu a dvojhrobu priamo v cintoríne ponúka firma Zlavu. Objednať si môžete tieto služby na miestnom cintoríne dňa 9. júna od 10:30 do 10:30 alebo na telefónnom čísle 0918 792 416. Továbbá ďalej. Az Orange stabil internetet és televíziós szolgáltatást kínál. Az Orange TV-hez 31 napos tévéarchívumot kap, valamint akár 35 euró értékű készülők kedvezményre jogosító kupont is. Ne maradjon le a korlátozott ideig elérhető ajánlatról. Látogasson el üzletükbe,
vagy hívja a 0800 500 100-as telefonszámot. További információkat az Orincs Szlovákia hivatalos weboldalán talál. Orincs ponúka stabilní internet a televíziu. K Orincs TV dostanete 31-dňový TV archív, vrátane kupónu na zariadenie až do výšky 35 €. Nezmeškajte limitovanú ponuku na vašej adrese a navštívte predajňu Orincs alebo volajte na číslo 0800 500 100. Viac informácií nájdete na webovej stránke Orincsu.